Presser Gábor Danát Fiala János ötlete alapján előkapta és betanította, Geszti Péter áthangszerelte Berkes Téboly, beszédhangokkal felszerelte Buckó Gábor, a hangokat beszervezte Nagy Katalin. Köszönet mindenkinek, aki hajlandó volt ringbe szállni és szóba állni, na meg mikrofon elé, hogy ez a szám megszülethessen. Ez ám a szám, sőt, mi több, most már érkezési sorrendben mutatom be az urakat, akik a hangukat adták. Dajcs Tamás, Fodor Gábor, Katona Tamás, Tordján József, Horn Gyula, Kunce Gábor, Pető Iván, Szekeres Imre, Kupa Mihály, Latorca János, Keleti György és Jeszenszki Géza. A fél parlament, pontosabban 12-en vannak a párti zónában, 12 nem is olyan dühös ember, egyébként nem sokára elkészül a dal videóklipje is, sőt egy tévéműsor, amelyben majd mindenki könnyen azonosíthatja kedvenc barátját vagy kedvenc ellenségét vizuálisan. Talpra magyar, itt a Hősök tere, kezdődjön a hősbemutató. Hello! Én a szívemet adtam neked, és az árából vettünk egy labdát, és mi együtt játszottunk éveken át. Ugye mi jó barátok vagyunk. Ugye mi jó barátok vagyunk. Én a zenémet adtam neked, de az árából nem kaptunk semmit, és mi együtt árultuk éveken át. Ugye mi jó barátok vagyunk. Ugye mi jó barátok vagyunk. Tudod, az első pofon a legnagyobb, aztán a többit lassan megszokod. Tudod, az első pofon a legnagyobb, aztán a többit megszokod. Én a kezemet adtam neked, és az árából vettünk egy hintát, És mi együtt ültünk benne éveken át. Ugye mi jó barátok vagyunk. Ugye mi jó barátok vagyunk. Tudod, az első pofon a legnagyobb, aztán a többit lassan megszokod. Tudod, az első pofon a legnagyobb, aztán a többit megszokod. Én a pénzemet adtam neked, de a pénzemért nem kaptunk semmit, és mi együtt néztük a kirakatot. Ugye mi jó barátok vagyunk. Ugye mi jó barátok vagyunk. Én a fülemet adtam neked, de te hallottál valamit róla, és mi nem beszélgettünk éveken át. Ugye mi jó barátok vagyunk. Ugye mi jó barátok vagyunk. Ugye mi jó? Ugye mi jó? Ugye mi jó? Ugye mi jó? Ugye mi jó barátok vagyunk. Ugye mi jó? Ugye mi jó? Ugye mi jó? Ugye mi jó? Ugye mi jó barátok vagyunk. Ugye mi jó? Ugye mi jó? Ugye mi jó? Ugye mi jó? Ugye mi jó barátok vagyunk. Ugye mi jó? Ugye mi jó? Ugye mi jó? Ugye mi jó? Ugye mi jó barátok vagyunk.